Nincs is jobb, mint reggelire friss péksütit enni kakaóval, teával vagy akár kávéval. És még jobb, ha ezért ki sem kell lépni a házból. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma az egyik kedvenc reggeli péksütimet mutatom be, amihez alig fél óra és csak 5 hozzávaló kell. Egy csomag leveles tésztát vágjunk fel 8 egyenlő részre. Mindegyik darabra kenjünk egy kis kanál mustárt. Ha ti nem szeretitek a mustár túlzott csípőségét, akkor egy kevés cukorral ellensúlyozhatjátok. Ezután mindegyikre tegyünk egy akkora darab virslit, amit még betakar majd a tészta. Ráhajtjuk a virslikre a tészta másik felét, és kissé bevagdossuk. A formázásnak több módja is lehet, én személy szerint azt preferálom, amikor a 3 nyitott oldalt, illetve mind a 4 oldalt lenyomkodjuk egy villával, hogy szép egységes legyen. A sütőt melegítsük elő 180 fokra, a táskákat pedig tegyük egy sütőpapírral bélelt tepsire. Kenjük le őket egy felvert tojással. Utolsó lépésként szórjuk meg őket szezámmaggal, de ez opcionális, ha szeretnétek, akár ki is hagyhatjátok, vagy az egészet helyettesíthetitek más magokkal. Ezután mehetnek is a sütőbe 25 percre, vagy amíg aranybarnák nem lesznek. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommenteljetek, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!